magával találkozzon. Igen, értem. De legalább tudom, hogy a szobájában van, és ez kissé megnyugtat. Na jó. Akkor... Menjünk, Evaristo. Ezúttal tényleg elmegyünk? Ugye nem játszik vele, mint a bájos vidéki lánykákkal, uram? Evaristo, ha én azt mondom, hogy megyünk, akkor tényleg megyünk, világos? Hát, eljött a búcsú pillanata. Remélem ez nem valamelyik ócska trükkje. Csak azt akarom mondani neked. Mit akar mondani nekem? Veszekedni akar? Nem. Az, hogy téged megismertelek, az egyik legjobb dolog az egész életemben. Nekem is. Vagyis nekem a legrosszabb. Úgy is mondhatnám, életem egyik legsötétebb foltját köszönhetem magának, érti? Gróf úr, megyünk vagy maradunk? Mennek. Nem. Lorenzónak igaza van, nem mehetek el, amíg vannak be nem fejezett ügyeim. És akkor mihez kezdjek ezzel és a többi rengeteg csomaggal? Küld el Krikoragamba.